I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simcoe's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, cause the coast wrecking at the flight now. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Már úton vagyunk, hogy visszaadjuk a bérautónkat, itt vagyunk New York belvárosában. Itt vagyunk pont a One World Trade Centernek a tövében, és azt azért el kell, hogy mondjam nektek, hogy merőben más itt vezetni, mint így az ország többi részén. Sokkal agresszívebbek és idegesebbek az emberek itt. Viszont úgy érzem, hogy ennél voltunk már sokkal rosszabb helyen, ahol nagyobb a káosz. Egy Róma, egy Párizs, egy Nápoly sokkal szerintem jobban igénybe veszi az embert, mint itt vezetni. Szóval ez a hotel, ahol most vagyunk, ez egy apartmanhotel, úgyhogy tudunk főzni, van hűtőnk, van mindenünk, ami kell. Itt is először szobát kellett cserélnünk, mert az első mocskos volt, de fölköltöztettek most minket a 38-ra, így gyönyörű a kilátásunk. 3 napig ezt a gyönyörű kilátást fogjuk élvezni. Már nagyon szét vagyunk egyébként pakolva itt a szobában, és még egy dolog. Azért, amiért először koszos szobát kaptunk egy üvegbort rögtön, ilyen fájnalomdíjként, ennek tök örülünk. Mindenki elfoglalta a helyét, mint látjátok. Terike szobája itt a New York-i házunkban. Mozgásérzékelős a lámpinyon. Ez meg itt a 2 személyes zuhanyzó, meg a kakilda. És akkor ez pedig itt a kilátásunk. Amúgy már messziről lehetett látni, hogy jön az eső, most el is eredt, és itt vagyunk ugye a Times Square-en. Innen amúgy a Times Square-ből sok mindent nem lehet látni, hiszen ugye az inkább több utcából álló ilyen tér, tele mindenféle ilyen LED panelekkel, meg LED falakkal, ilyen reklámokkal. Ott hátul a távolban amúgy lehet látni a One World Trade Centert. Itt vannak ilyen hatalmas nagy felhőkarcolók mellettünk, amúgy mi a 38-on vagyunk, nem is tűnik olyan hú de magasnak, és ott fönt van egy hatalmas nagy kilátó. Minden látjuk az embereket, ahogy oda kimásznak. Ha ide jöttök, nagyon fel kell kötni a gatyászt, ugyanis nagyon drágák itt a szállások. Főleg akkor drágák a szállások, hogyha viszonylag biztonságos környéken akarsz megszállni. Tehát úgy kell számolni, hogy 200 per éj. De hogyha ti is, mint mi, szorgos pontgyűjtők vagytok, akkor gyűjtsetek pontot, és el tudjátok használni, mint most mi is tettük. Egyébként nem a Club Smart pontokra gondol a Merci, hogy 2 milliárd pontért egy éjszakát kifizettünk, de... Marriott pontokra gondolok, ja, amit kapsz repülésért, meg szállás után, meg hát ajándékba. Úgyhogy mi most így vagyunk itt. Szevasztok srácok! Eltelt az első New York-i éjszakánk, és most belevetjük a város forgatagába magunkat. Egészen pontosan az 5. sugárúton, azaz a Fifth Avenue-n vagyunk. Itt van a kamera hátuljánál a New York-i városi könyvtár, mögöttem pedig itt ez az 5. sugárút, és gyerünk, lássunk világot! Ez itt, ahogy említettem, a New York-i városi könyvtár. Egyébként mi a Times Square-en szálltunk meg, ahogy azt már az előző videóban is hallhattátok, és ahogy ide sétáltunk, hiszen elég jó távolságok vannak, lehet simán gyalogolni, viszonylag biztonságban, volt rossz illat, mint pisiszag, és volt nagyon jó illat is, mint bágel, vagy jó kis fahéjas csiga. Valószínűleg, ahol mi lakunk, ott vasárnap este van a kukásnap, hiszen mindenki kitette az utcára a zacskó szemetét, és aztán éjjel eltakarítottak mindent, de ahogy jöttünk egyébként itt be az 5. sugárútra, azért nem az a tisztaság fogadott, ennek ellenére sem, amire vártunk. Talán ez az egyik legnagyobb katedrális itt New Yorkban, a Szent Patrik katedrális, az 1800-as évek végén építették, ez is hatalmas, de eltörpül az égben nyúló felhőkarcolók mellett. És hogyha itt, ezen a kis utcán bepillantunk, akkor pedig itt tornyosul a Rockefeller Center is. Itt van mögöttem a híres Rockefeller Center.
ahova fel lehet menni a legtetejére. Télen korcsolyázgatnak előtte, és ahogy most látjátok, nyáron is korcsolyázgatnak előtte. New York egyik legnagyobb karácsonyfája itt szokott állni, és rengeteg tévéstúdiónak is ad otthont. You'll have to spend it all, and he won't stop till you're talking funny. Be waking up wishing you had died. És akkor, ha már itt vagyunk, akkor benézünk a Trump Towerba, ahol van kávézó és különböző üzletek is, bárki bemehet. Itt el tudtunk menni tiszta WC-re, nagyon fontos. Na de nézzük meg, hogy mi van még itt. Trump torony, Trump grill, Trump souvenir shop, meg mindenféle. Trump store és wine and whisky. Ez pedig itt már a Grand Central Terminál. Gyertek, menjünk be, nézzük meg, milyen szép. Én egyáltalán nem érzem úgy, hogy egy állomáson vagyunk. Így néz ki New York központi pályaudvara, a Grand Central Terminál, és rengeteg üzlet, étkezési lehetőség található itt ezen az ikonikus pályaudvaron. Gyönyörűek egyébként és hatalmasak ezek a belső terek is, és a sok New York-i a mögötten látható óránál szokott találkozni. Ez ismerősen csenghet nektek, hiszen otthon a nyugati pályaudvarnál is sok budapesti szokott találkozni az óránál. Nekem nagyon tetszik ez a rész. Kijöttünk a pályaudvarról, szemétmentes az utca, mindenfele zászló, és ott van a sarkon az amerikai sas. Ez pedig a főbejárata tulajdonképpen a Grand Central Terminálnak, és tőle egy köpésre található az 1930-ban átadott Art Deco stílusban épült Chrysler Building, ami tulajdonképpen egykor New York legmagasabb épülete is volt. És hogy miért csak egyszer volt a legmagasabb New York-i épület? Mert ha átfordulunk, akkor a Grand Central Terminál másik felén a Vanderbilt felhőkarcoló sokkal magasabb már. Mondhatjuk egyébként azt, hogy itt az 5. sugárút és az azt körülvevő városrészek biztonságosnak és tisztának tűnnek, és azok is egyébként, hiszen minden sarkon rendőr áll, vagy hogyha nem is rendőr, akkor a rendőrségre bekötött kamerák védik a biztonságunkat. New York egy hatalmas város, mindig figyeljetek az értékeitekre és minden lépésetekre is. Természetesen, mint minden nagyvárosban, New Yorkban is lehetőségetek van ilyen hop-on-hop-off városnéző buszra felülni, de hogyha egy kicsivel többet rászántuk a szállásra, és ide bejöttök a központba, akkor igazából nem kell egy napos jegyet $60 vennetek, hogy körbe tudjatok menni a városban, hanem egyszerűen csak fogjátok magatokat, ahogy mi, és szépen gyalog bejárjátok a legfontosabb nevezetességeket. Ez még mindig az 5. sugárút, és ez pedig az Empire State Building, ami elvette a Chrysler Buildingtől New York legmagasabb épülete címet 1931-ben. Egyébként így közelről, itt a tövében, én meg sem mondanám, hogy ez az épület, az a gyönyörű Art Deco épület, ami minden fotón szerepel, amikor New York látképéről van szó. Egyébként pedig, hogyha megtisztítanák így a külsejét, akkor tudna olyan gyönyörű szép lenni, mint a Grand Central Terminál. Minden nevezetes épület itt az 5. sugárút található, és ezért mertük mi is így bevállalni a sétát, hogy elsétálunk ide a Times Square-ről, és még tovább is, mert még mi nagyon bírjuk a sétát. És még mindig Manhattan városrészben vagyunk, ide értünk a jelenleg felújítás alatt álló Flatiron Buildinghez, azaz az öntött vasaló formájú épülethez. Sajnos jelenleg ugye be van állványozva és be van hálózva, így nem adja vissza azt az érzést, azt a képet ez az épület, hogy milyen pici kis vékony, ilyen háromszög alakú, és még van néhány érdekesség, amit esetleg már a szemfülesebbek észrevehettek a képen. Gyertek, menjünk közelebb!
Ez az egyik legszebb New York-i óra a Madison Square és az 5. sugárút találkozásánál. Ezt egyébként a Tiffany ékszerüzlet újította fel az 1980-as évek elején, és gyönyörű szép szerintem. A Central Park déli részéhez érkeztünk, kicsit elfáradtunk, ezért itt leültünk a tömegbe, és ez egy elég előkelő környéknek mondható hely, ugyanis itt van előttem New York egyik legelőkelőbb szállodája, a Plaza Hotel, amit már a reszkesetek betörőkben is láthattunk. Induljunk el szerintem, és nézzük meg a hotelt és a parkot egy kicsit közelebbről. Most pedig nézzük meg a Central Parkot. Vagyunk már rögtön a park bejáratánál. Vannak itt biciklibérlő lehetőségek, de felhívnám a figyelmeteket rá, hogy be a parkba biciklivel nem lehet menni. Mi is elgondolkoztunk azon, hogy a szállodába, ahol megszállunk, ott vannak biciklik, hogy akkor azzal jövünk, de olvastuk, hogy parkba tilos a biciklivel bemenni, illetve körbe lehet ilyen kis hintóval, lovaskocsival kerülni a Central Parkot, ami egyébként 20 perc, $60 kerül. Nem fogjuk nyilván az egész parkot körbesétálni, se nem fogjuk körbe lovaskocsizni, de egy picit bemegyünk, ha már itt vagyunk, és élvezzük a zöld részt. Azért ilyet se láttam még, hogy disznót pórázon sétáltatnak New York belvárosában. Ez tök vicces szerintem. És egy-két érdekesség New York legkedveltebb parkjáról, a Central Parkról, egészen pontosan 4 km hosszú, 800 méter széles, így 3,4 négyzetkilométeres zöld övezet New York szívében, ami a városnak a tüdeje. Egyszerűen hihetetlen, hogy egy ilyen hatalmas nagy zöld felület található meg a felhőkarcolók között, de nem ez New York legnagyobb parkja. A Van Cortlandt Park Bronxban 1100 hektáros területtel, sokkal nagyobb a 843 hektáros Central Parknál. Ezt a parkot 1853-ban hagyták jóvá, hogy megvalósítsák végre az akkor már fuldokló New Yorkban, és egészen pontosan London és Párizs adta az ötletet, hiszen akkor már ez az utóbbi kettő város sokkal zöldebb volt, mint itt New York City. Ezeket a sziklákat ugye fel kellett, hogy robbantsák, hogy ilyen hegyeket, illetve dombokat, tavakat hozzanak itt létre, hiszen itt sem zöld felület, sem tavak, sem pedig sem más nem volt, csak ilyen sziklák alkották ugye itt az alapterületet, és több puskaport használtak fel ezeknek a kőzeteknek a felrobbantásához, mint a Gettysburgi csatában. Hát most már lassan későre jár, jönnek elő az éjjeli lepkék, úgyhogy mi megyünk vissza a szállásunkra. Te csapzott a torkod. Gyere! Na mi van, válogatsz? Más se jó neki? Nem kell neki, látod? Itt jönnek a lovaskocsik, biciklizni nem, de lovaskocsizni azt lehet. Illetve bocsánat, tévedtem. Ez itt az egyetlen út, ahol rollerral vagy biciklivel végig lehet szaplatni a parkon. Tegnap valami oknál fogva elmaradt ez a sör meg borkóstolás, ez pedig egy Brooklyn IPA sör. Nagyon finom, ilyen lágersörhöz, kicsit erősebb lágersörhöz tudnám ezt hasonlítani, nagyon jó ízű. Ez pedig a Brooklyn Ale. Ez pedig sokkal kesernyésebb, sokkal lazább vízre, de keserű. Ez meg inkább egy ilyen pilseni típusúhoz hasonlít. És van még itt ilyen helyi farmerektől származó sajt, illetve a környéki farmerektől származó sajt, illetve szalámi. Most már innen a szobából jelentkezünk, lejártuk a lábunkat szerintem. Egész jól bejártuk a város gyalog. Nem is metróztunk, nem is tömegközlekedtünk semmivel, tényleg csak gyalog mentünk. The gentle April rain that stained the window panes last night.
is all but gone, but lingers on in scented clouds of air. We watch the town awaken. Staten Island ferrynek a sorában állunk jelenleg. Ez teljesen ingyen használható komb, ami New Yorkból a South Ferry kikötőből a Staten Islandre megy át. Innen meg lehet nézni az egész New York-i öblöt a felhőkarcolókkal, és egyenesen a Szabadságszobor előtt fogunk elhaladni. Mivel mi az egész szobrot szeretnénk megcsodálni az öböllel, meg mindennel együtt, így mindenképpen ezt a kompot választottuk, hiszen ez teljesen ingyen van, ahogy említettem, de hogyha szeretnétek a Szabadságszobornak a szigetére tulajdonképpen eljutni, akkor azt is megtehetitek, az $25 per fő körülbelül annak az ára oda-vissza. Megindult ez a vége láthatatlan sor, és az emberek így özönlenek rá a kompra. Mondjuk azt írták, hogy nagyon sokan használják ezt a lehetőséget megnézni a Szabadságszobrot, de lássuk meg, hogy felférünk-e. És már fenn is vagyunk a kompon, már láttuk a Szabadságszobrot. Gyertek, itt már lehet látni az ablakból. Are you listening to me? If you haven't, then you ought to be. I'm here to get this point across. I'll tell you why. It's just because I'm gonna break through to you. It's when the sun... Most meg is érkeztünk a Staten Islandre, majd át kell, hogy huppanjunk egy másik kompra, mert mi szeretnénk rögtön visszamenni, de nem lesz csak 5 percünk, remélem elérjük. A New York-i Szabadságszobrot Franciaország ajándékozta a New Yorkiaknak, és ezzel egész Egyesült Államoknak a szabadságuk kikiáltásának 100. évfordulójára. A szobrot összesen 350 darabban küldték ide a franciák New Yorkba, ahol az akkori polgármester nem igazán támogatta ezt a beruházást, ugye kellett építeni ennek a hatalmas nagy részszobornak egy talapzatot, amit kőből akartak megvalósítani, és aztán Pulitzer József egy gyűjtést indított itt New Yorkban, hogy mégis legyen már rá pénz, hogy végre meg lehessen építeni a talapzatát ennek a gyönyörű részszobornak. A szobrot egyébként 1885 nyarán küldték ide a franciák, és 86. októberéig kellett arra várni, hogy az ide látogató turisták és New York, illetve az amerikai lakosok végre végleges pompájában láthassák. Párizsban élő amerikaiak pár évvel később úgy döntöttek, hogy honorálják ezt a nemes gesztust a franciáknak, és ott Párizsban elkészítették a 11 méteres másolatát az eredeti 93 méter magas nagytesónak tulajdonképpen, és a Szajna mesterséges szigetére az eredeti New York-i Szabadságszoborral szemben állították fel. Frederick Augusti Bartholdi eredetileg nem is New Yorknak és az Egyesült Államoknak, hanem annál inkább Egyiptomnak szánta ezt a gyönyörű szép szobrot, ezt a részszobrot, ugyanis Egyiptom fényt visz Ázsiába, de az akkori egyiptomi kormány nem támogatta ezt a beruházást. Ezt a hatalmas nagy 93 méteres szobrot nem akarták. Bartholdi felkérte Eiffel Gusztávot, hogy segítsen neki leküzdeni itt a statikus problémákat. Azt a Gusztávot, aki az Eiffel-tornyot és a nyugati pályaudvart is tervezte. Visszaértünk a Staten Island ferryvel, a Battery Parkból most irányba vettük a Brooklyn hidat, és ilyen hatalmas, nagy és gyönyörű épületek vannak itt a Battery Park mellett, ez egészen pontosan itt az Amerikai Indián Múzeum, és most pedig megyünk a Wall Streetre, majd a Chinatownba. Ha New Yorkba jársz, feltétlenül meg kell simogatnotok itt a Wall Streethez közel a bikának, ugye a tőzsdei életben a bikának, azaz az erősödésnek a tökeit. Elég hosszú egyébként a sor, de amióta itt álltunk, már sokat haladtunk előre, remélem hamarosan mi is sorra kerülünk. A bika történetéről annyit, hogy az 1987-es tőzsdei krach előtt tiszteleg, 1989-ben a karácsonyi vásáron, a karácsonyfa alá helyezte el Arthur Rodi Modeca egyébként ezt a 3,2 tonnás, 4,8 méter hosszú részből készült bikát tulajdonképpen, ami a tőzsdei értelmezésében az erősséget szimbolizálja. 93-ban felajánlotta a művész úr, Di Modeca,
hogy vásárolja meg New York, hiszen nagyon népszerű itt, de New York nem vette meg, ezért azóta is az ő tulajdona. Azért is ajánlotta fel egyébként New York városnak ezt a bikaszobrot, mert 89-ben, amikor a karácsonyfa alá ő kitette, akkor a rendőrség utána lefoglalta, hatalmas nagy közfelháborodás övezte tulajdonképpen, hogy miért szállította el és foglalta el a rendőrség, majd aztán ide a Bowling Green Parkba helyezték el, ami nagyon közel található a Wall Streethez. Na, akkor most megyek herét simogatni. Jó. I went down to the city with a suitcase in my hand, looking for a better deal and trying to find myself a plan. Roaming around the streets, filling up some useless time. And if I'd seen her then and there. Itt van mögöttem az amerikai értéktőzsde épülete. Nézzétek meg, hogy milyen gyönyörű szép szobrok vannak ott fent, ezek között a hatalmas felhőkarcolók között. Fantasztikus! Itt a Broad Street és a Wall Streetnek a sarkán ugye van a New York Stock Exchange épülete, amit az előbb a Merci is említett. Itt láthatjátok a fényszalagon, hogy a különböző cégeknek a jelenlegi értékét mutatja, hogy emelkedik, illetve csökkene. A Wall Streeten találhatóak egyébként több hitelminősítők is, és hogyha nem lenne elég egy Trump épület itt New Yorkban, akkor itt a következő. Ez pedig itt a Federal Hall, ahol az első amerikai elnök, George Washington tette le a hivatali esküjét is. Nézzétek meg ezt a hatalmas nagy kontrasztot. Itt van egy üvegfelhőkarcoló, és mellette egy ilyen szép díszes épület. Hát így ez is megfér a kettő egymás mellett ebben a városban. Most pedig tovább haladunk a Broadwayen, egészen a Brooklyn Bridge felé. Érkeztünk a World Trade Centerhez, nézzétek meg, hogy milyen hatalmas, úristen! És előtte pedig ott van az Oculus. Hatalmas ez az Oculus, nézzétek mekkora nagy belső tér van, és körbe így az épületen keresztül mindenhol boltok találhatók. Nagyon tetszik. Santiago Calatrava tervezte, aki többek között a Tenerifei Auditoriumot is, illetve Valenciába a Tudományos Múzeumot. Az Oculus egyébként itt van a volt két World Trade Centernek a tövében, ahol ugyanis található egy emlékmű, és az új One World Trade Center, amit a másik kettő torony mellé rittyentettek ide. Egy-két érdekesség a One World Trade Centerről. A One World Trade Center 541 méter magas, de nem is ez az érdekes, hogy ez az Egyesült Államok és a nyugati félteke legmagasabb épülete, hanem sokkal érdekesebb, hogy 1776 láb magas, ugye lábban kifejezve a magassága, az az Egyesült Államok függetlenségi nyilatkozatának az aláírására utal. 2006-ban kezdték el építeni, 5 évvel azután, hogy leomlott ugye a 2 darab világkereskedelmi központ épülete, és 2014-ben adták át a nagy közönségnek, akkor nyitotta meg kapuit, majd 2015-ben a tetején nyílt egy obszervatórium is, ami természetesen látogatható. Menjünk srácok akkor egy kicsit közelebb, és nézzük meg a halottak tiszteletére állított 2 szökőkút műemléket. 1973-ban nyitották meg a 2 darab tornyot, a World Trade Center 1-es és 2-es tornyát, itt a mögöttem látható szökőkút helyén, és egészen pontosan 417 méter magas volt az északi torony, egy picivel magasabb, mint a déli, de még a mostani itt álló One World Trade Center mellett ez is eltörpülne, hiszen ez sokkal magasabb. Na végre véget ért ez a pofás rész itt, ahogy haladunk egyre jobban a hídnek a pillérjéhez, viszont itt meg egyre több ember lesz, és mint mindenhol itt is a turisták egyáltalán nincsenek tekintettel a másik emberre, és folyamatosan lögdösödés van. Ez annyira amúgy nem tetszik. Megérkeztünk a Brooklyn hídra, egy jó negyed órát sétáltunk az elejétől, olyan közelinek tűnt, mégis annyira távol van még a
hídnak az első pillérje. Középen megy a gyalogos forgalom, jobbra, illetve balra pedig az autók haladnak el. A Brooklyn hídnak a története egészen 1855-ig nyúlik vissza, amikor ugyanis John Roebling kitalálta, aki brooklyni lakos volt, hogy elege van a kompra, illetve a hajóra való várakozásra, hogy Manhattanbe bejusson dolgozni, és megalakították a New York Bridge Company-t, és elkezdték tervezgetni, illetve építgetni a jelenleg, amin állunk Brooklyn hidat, és 1883-ban adták át az 1833 összhosszúságú Brooklyn hidat. Akkoriban ez számított a leghosszabb függőhídnak a világon, és ez volt az első New York-i híd, ami megkönnyítette az embereknek az életét. A Szabadságszobor mellett egyébként ez is nagyon népszerű itt a New Yorkba látogatók körében, és olyan fantasztikus, hogy mi is itt vagyunk rajta, és most itt sétálhatunk. Ez pedig itt már Chinatown, de menjünk, hatoljunk be a kis utcákba is. A kínai negyedik New Yorkban is megér mindenképp egy sétát, hogyha nyitottak vagytok így a kultúrákra, akkor biztosan jól fogjátok magatokat érezni, ehetek egy jó kínait, illetve, hogyha holdúj év idején látogattok ide New Yorkba, akkor mindenképpen gyertek ide is el, hiszen akkor körülbelül 2 hétig tartó ünnepségsorozat veszi itt kezdetét, és vannak ilyen újévi felvonulások is. Egyébként összesen itt a kínai negyedben körülbelül 100 000 ember él, és vannak olyanok az idősebb korosztályból, akik egyáltalán nem beszélnek még angolul sem. Látjátok, azért itt sétálunk itt a kínai negyedben, és azért itt is van kosz, így a nap végére kiteszik itt is mindig este a zsákokat, amit majd aztán este elvisz a kukásautó, de amúgy én nem erről a koszról vagy szemétről beszélek, hanem amit amúgy az utcán eldobálnak, szóval hát van azért még mit tanulniuk, de egyébként, hogyha visszaemlékeztek és követtek már az elejétől minket, de ha nem, az se baj, akkor a San Franciscói videóban, illetve amikor San Franciscóban jártunk, akkor ott is egyébként ugyanez volt a kínai negyed, ilyen kínai piac jellegű, vannak itt halak, zöldségek, mindenféle egyéb portéka, nagyon jó egyébként a hangulata, és jók az illatok. És ez volt itt a kínai negyed, hogyha meg egyet fordulunk, akkor már az olaszban vagyunk. Természetesen vannak nagyon finom olasz borok is, és a legfontosabb, az olasz fagyi, azaz a gelato is kapható. Nézzétek meg, milyen jó kis guszta, igazi olasz éttermek vannak. Házilag gyúrt pizzatésztát árulnak itt, és természetesen kövön sütik, nagyon jól néz ki. Nézzétek meg, milyen kis romantikus kis kalitkák vannak. Átsétáltunk most egy elég sötét környéken, de megérte, mert gyönyörű a kilátás. És most egy kicsit pihenünk. If you wanna make it right,
És akkor napunk megkoronázásaként, amikor már mentünk visszafele a szállodába, ide bejöttünk a 42. utcához, egészen pontosan ez itt a Times Square-nek a központja. Ugye azt tudnatok kell, hogy a Times Square az több utcából álló egy ilyen egész komplexum, és ez itt a leghíresebb része tulajdonképpen, hiszen itt vannak ezek az egybefüggő LED-falak, és a legrégebbi Coca-Cola reklámmalok középen. Hát megérkeztünk épségbe a szállásunkra, és negatív, meg pozitív tapasztalatokkal is gazdagodtunk. Szerintem egyébként mindent megnéztünk, amit szerettünk volna így ez idő alatt. Jó is, hogy itt a Times Square-nél foglaltuk a szállást, mert nem kellett még azért se fizetnünk, hogy kilátóba fölmenjünk, mert gyönyörű szép kilátás nyílik itt az egész városra, tényleg. A naplementét, az estét, annyit nézed, amennyit akarod. A másik meg az, hogy igazából kétszer metróztunk, egyszer amikor jöttünk a bőröndökkel a szállásra, és most ma egyszer, amikor innen a Times Square-ről lemetróztunk a Battery Parkhoz, hogy egy kicsit gyorsabban, pörgősebben menjenek a dolgok, de egyébként tényleg végig sétáltunk, erről bizonyítékunk is van, és ma is 25 000 lépést tettünk meg, és 19 kilométert, úgyhogy... Well done! És autóra egyáltalán nincs szükség, és tényleg, hogyha itt valahol így egy frekventáltabb helyen foglalsz helyet, mármint szállodát úgy értem, akkor tényleg még szinte taxiba se kell ülnöd, csak maximum a feeling miatt, hogyha valaki úgy érzi. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, kolompoljatok fel, és talizunk majd valamikor legközelebb. Jók legyetek, ígérjük, nem sokára jelentkezünk egy újabb országból. Sziasztok, ciao ciao!